beszéltünk. Tehát lefeszítjük a lábfejet, és visszafeszítjük jól. Azaz. Nagyon jó. Ezekben lehet 10-et így bemelegítésképpen. Aztán lenyomjuk a térdeket, és megfeszítjük a combokat. Tehát jól leszorítja. Úgy, nagyon szép, és visszafölengedi. Leszorítjuk, fölengedjük. Egyrészt vérkeringés fokozó, másrészt pedig a combizemerősítő. Jöhet még ebből egy pár? Azaz. Ez fájdalmat okoz? Ez nem. Az igazság, hogy nem tudom eldönteni pontos, hogy honnan kezd fájni, mert sajnos... Közben csak a popsit szorítjuk összeszorítjuk a farizmokat, erősen megszorítjuk, úgy van, és visszaengedjük. Ezekből mind 10 pár, nyugodtan, azaz. Szuper. Behajlítjuk jobb lábat, talpra húzzuk. Nagyon jó. Kicsit megtartjuk, kinyújtjuk, és jöhet a bal láb, és az jöhet folyamatosan felváltva. Egyiket is, másikat is. Közben nyújtjuk a jobbat. Egyszerre? Mehet folyamatosan ez felváltva. Amikor elkezdi kinyújtani most a balt, megint húzzuk a jobb lábat, és aztán cserélünk. Folyamatosan csere. Igen. Még jöhet 2. Ez az, most a jó. Kicsúsztatjuk, visszafeszítjük a lábfejeket, visszafeszítjük, jól, ez az, és így, és innen csúsztatjuk ki mind a 2 lábat egyszerre terpeszbe. Terpesz és zár. Azaz. Nagyon jó, és összezárjuk. Nyitjuk és zárjuk, ebből is jöhet lábakat. Mind a 2 lábat behajlítjuk. Egyiket és másikat is. Ja, így van. Összeszorítjuk a farizmokat, és fölemeljük magasra a medencénket. Tehát próbáljuk meg azt, hogy összeszorítjuk a popsit, és jó magasra kiemeljük a medencét. Segítjünk úgy a kezünkkel, de hogy nem, megy az. Fölemeljük, úgy van, és vissza leengedjük. Ez az, fölemeljük, és vissza le. Ez mindig alkalomra nagyon-nagyon sokat fog javulni. Tehát jobb lábat fölnyújtjuk a comb folytatásába, jobb lábat fölemeljük, aztán a másikat, ez az. Visszaletesszük talpra, behajlítva letesszük, jöhet a jobb láb, kiemeljük és leengedjük. Ó, de jó. Ez az, és vissza behajlítjuk. Most csináljuk azt, hogy csak helyben járunk, magas térdemeléssel hashoz húzzuk. Helyben járunk. Így. Jaj, de jó. Cserélünk, másik láb. Ezzel megy. Érdekes, ez az oldalon. Most csak nyitjuk, zárjuk a térdeket, innen szétnyit a térd, és összezár. Nyitjuk és zárjuk, úgy. Ez az, és zárjuk. Hogy fölállunk és leülünk azzal a technikával, amivel a leghatékonyabban föl tud állni. Tehát legyen egy válszéles terpesz legalább, és egyszer fölállunk, egyszer leülünk. Persze, ahogy kényelmes. De csak azért, hogy kéne csúszva. Mehetünk. Jobb kezére csak annyi terhet tegyen, amennyit elbír. Azaz, nagyon jó. Egy pillanatra fölegyenesedünk. Ez az, kihúzzunk magunkat, és szépen, ugyanilyen szépen lassan, megfontoltan visszaülünk. És akkor ez is mehet 5-ösével. Óvatosan, azaz. És egy lábújhegy, egy sarok. Egyet fölemelkedünk, kapaszkodjon. Egyet lábújhegyre, egyet sarokra. Azaz. Nagyon jó. És ott megkapaszkodik, szuper. Egy lábúj, egy sarok. Ebből is elég 5. Nyújtva fölemeljük magunk elé jobb lábat, aztán nyújtva bal lábat. Szuper. Azaz. Egy jobb, egy bal. Nem bekapaszkodok? Nyugodtan, mind a 2 kézzel. Most oldalra emeljük ki a lábat, egyet jobbra, egyet balra. Azaz. Jaj, de jó. Óvatosan. Nem tudnék főzni. Azért kérdeztem, hogy az nem egy egyszerű helyzet. Kapaszkodjunk, behajlítjuk egy picit mind a 2 térdünket, behajlítjuk, kinyújtjuk. Ez az, és vissza. Nagyon jó.